Hát sziasztok, én Devil Hun vagyok, ebben a videóban a Mesterem C 15-ös szerver 2/5 szervert mutatnám be, és itt van velem Fészdik. Sziasztok! Wartroom. Sziasztok! Killer Bendo. Én csodálatos Killer Bendo. Nagyon béna vagy, igen, és ugye ebből az első rész lenne, a Skynet-ből ugye még nem fejeztem be a részt, de abból is befogom, csak most ezt is elkezdem. Hát ez a videó, ez is ilyen kis csak bemutató lenne, mert ezt most kezdtem el ezt a 2/5-öst, úgy gondoltam, és kempeljünk be egy helyre. Igen, a Skype-nemet megtaláljátok, mert új Skype-om van, ugye, és ezt a Skype-ot majd leírom, hogy mi a nevem, de már itt a videóban már benne van, egy pillanat, türelem. Valami. És szerintem az enyémet is leírod, mert én is leírom akkor és én mentem gödör. Oké, akkor mindenki görög. Ez a videó csak úgy nem lesz olyan sok, azt tudom, mert ugye bemutató. Szóval úgy 3 perc, kb. Ilyen 3 perc lesz. Gyerünk most. arra a gyerekre, én rá... Jó, hát visszafutok azt mondom, akkor visszafutok én is. Gyertek Egyébként gödör. most jó van, mert így farmolgatom. Ó, én ebben nem szállok be, mert már látom a repülőt. Meggyőztem. Nem ilyenek is. Új, Hol anyám! vagytok? Mi a... Az mi a fasz? Keci beépített egyet, meghaltam. Erős. Sújtaték. Nem volt erőt, meg ilyen volt. 3. Kicsit trollkodok, ugye? Troll vagyok. Trollele vagy. Szia Devil, én is jövök én. Troll, dobjál le egy kis mérget oda. Úgy, adj nekik! Úgy, megérdemlik. Gyertek gomba, gyertek gomba. Oké, Gomba. futi gomba. Gomba. Jó, mindjárt megyek. Ő utána elmentünk diasosakért, meg... Ezzel egy igazi troll gyerek volt. A Kész gombám van. PvP megy egy kész PvP. Kész PvP. Ó, a gyereknek milyen van? Bocs. Kéne a fakardi, mi ma mi? Meghaltam. Geci megütött egyet diattal, meghaltam. Be volt erő. Megyek gomba. Nehogy visszamenjél, megöl az a gyerek. És egy kis új Hey, skinecske. itt a gyerke hulló. Gyerünk faluba, gyertek faluba, gyertek faluba. Jókor szólsz. Milyen szettel? Ja, vagy meg lesz ilyen nagy kempelések és ilyen falu kempelés, köszönöm, hogy lelökött. Felderítőben vagyok. Én túléltem. De jó neked. Én jövök egy tankba, meg egy tör 3 szikra 2-vel. Úgy szopjál, hogy lelöksz, bazd meg. Ennyien tudtuk kempelni, bazd meg 3-an. Még így leesek. Zsomkénytelen szar vagyok. Én jövök fázis. Na, szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Hát, Ezt közöttök felifotolom. ez hülye. Na jó, most meg összezavarodtam miattad. Na, én Devil Hun voltam, itt volt velem Killer Bendo, a legbénább. Itt volt velem Wartom, és itt volt velem Fészdik. Igen, akkor gyertek ugyanarra a helyre, ahol voltunk. Oké, csak Én megyek Várjál, én szállni. most kempelek. Siessetek, mert idő. Ó. Ja, mert sok időt elrakni a videó. én már itt a diatusnál. A másik oldalon. Na, szerintem ez a videó is lett volna. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Következő részben találkozunk. Sziasztok! Bye bye.